On me dit que nos vies ne valent pas grand-chose, elles passent en un instant comme fanent les roses. On me dit que le temps qui glisse est un salaud, que de nos chagrins il s'en fait des manteaux. Pourtant quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore. C'est quelqu'un qui m'a dit que tu m'aimes encore. Serait-ce possible alors? On dit que le destin se moque bien de nous, qu'il ne nous donne rien et qu'il nous promet tout. Paraît que le bonheur est à portée de main, alors on tend la main et on se retrouve fou. Pourtant quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore. C'est quelqu'un qui m'a dit que tu m'aimes encore. Serait-ce possible alors? Serait-ce possible alors? Mais qui est-ce qui m'a dit que toujours tu m'aimais? Je ne me souviens plus, c'était tard dans la nuit. J'entends encore la voix, mais je ne vois plus les traits. Il vous aime, ses secrets, lui dites pas que je vous l'ai dit. Tu vois, quelqu'un m'a dit que tu m'aimais encore. Mais l'a-t-on vraiment dit que tu m'aimais encore? Serait-ce possible alors? Hogy mi van bizonyos dolgok alatt és fölött. És most nézzük meg, mi van a dolgok előtt és a dolgok után. Na jó, de mi előtt és mi után? Például párválasztás. Mielőtt párt választasz, átgondolod. Aztán megfogalmazod. Neki készülsz. És erőt gyűjtesz. Aztán persze jön a döntés. Én döntök először? Azt hiszem, igen. Anett, én téged akarlak. Aztán én döntök másodjára. Zoli, én is téged akarlak. Akkor adok egy puszit ennek örömére. Aztán miután párt választottál, élvezed a gyümölcsét. Vállalod a következményeit. Szereted? És óvod. Szóval, múltból ugrunk jelenbe. Na de mielőtt házasodni készülsz, mit csinálsz? Átgondolod. Megfogalmazod. Neki készülsz. Erőt gyűjtesz. Anett, légy a feleségecském. Jó. Örömmel leszek a feleségecskéd. Zoli, te pedig akkor légy a férjecském. Remek. Miután házasságra adtad a fejed, viseled a következményét. Élvezed a gyümölcsét. És tápolod. Óvod. Most vissza a jövőbe. Családalapítás. Mielőtt családot alapítasz, átgondolod. Megfogalmazod. Neki készülsz. Erőt gyűjtesz. Eztán jön a döntés. Gyarapodjunk. Sokasodjunk. Akkor csap bele. Miután családot alapítottál, élvezed a gyümölcsét. Viseled a következményeit. És tápolod. Óvod. Így van ez velünk is. Egyszerű. De nagyszerű. Itt a vége. Fuss el vélet.